az ünnepek után. Magyar hangok. Csuha Lajos, Versényi László, Koncz István, Földi Teri, Major Melinda, Dolmány Attila, Beratin Gábor. Magyar szöveg Tóth Balázs, hangmérnök és vágó Papp Zoltán István. Gyártásvezető és szinkronrendező Pesti Zsuzsanna. A magyar változat az SPI International megbízásából a Labor Film Szinkron Stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit. Hiszek a lélek halhatatlanságában, és abban, hogy mostani tetteink határozzák meg sorsunkat a következő életünk során. Benjamin Franklin. Ajánlom figyelmébe, hogy a 47-es bekezdés értelmében az új Pittsburgh formula beton nyomatékának megállapítási módja az Epstein érték osztva BT szorozva AD per GD szer 2 vessző 178,886 szorozva 0,351. Nem, George. Helyesen 0,315. Igaz. Tehát 0,315 szorozva 11 mínusz 1,25 szorozva 0,883 szor 11 szögletes zárójel nagy B egyenlő 67.765 osztva 2-vel. Csak tegye le bárhova, aztán mehet haza. Ma estére kimenőt kap. Vendégeket várunk. Köszönöm. A kalapom a Joseph. Ó, egy pillanat, Martin. Boldog karácsonyt! Ó, uram, köszönöm. Nagyon boldog köszönöm. Boldog karácsonyt, Joseph. Köszönöm. Köbméter. Ez a nyomaték horgozott vasalással elfogadható. Én pedig nyomatékosan közlöm az urakkal, hogy karácsony szentestéje van. Mindenki ünnepi hangulatban örvendezik, ti pedig tervrajzok fölé görnyeddel mormogtok. Miért nem költöztek be az irodába? A műszaki adatokat ki kell számolni. Médi már türelmetlen. Hadd várjon. Lányok, maguk menjenek haza. Tessék, Suzy, boldog karácsonyt! Magának is, uram! Boldog karácsonyt, Suzy! Boldog karácsonyt, Mr. Chadwick! Jó ét! Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt! Tessék! Ez pedig a tiéd, te rabszolgahajcsár! Parancsoljon, őrnagy! Ó, köszönöm, Michael! Karácsony, ez a kereskedők ünnepe. Na, lássuk, ez meg mi a manó. Na, nézd csak! Ha kiveszek egy cigarettát, játszik nekem egy dalt. Ó, ti hóborsos hídek. Ó, ezt már nevezem. Ez azt jelenti, hogy túl erős a pipám szaga? Nos, a rózsa illatosabb. Oda nézzenek. Ilyen roskatag aggastyán lennék. Dehogy. Tehénbőr korbácsot akartam venni neked, de csak ezt kaptam helyette. Ha épp nem munkára ösztökéled vele szegény kollégáidat, akkor hercig sétapálcának is jó. Na rajta, urak, pakoljátok el ezt a sok holmit. For Reaper a végén azt fogja hinni, hogy két ilyen hihetetlen alakkal élek együtt, akik karácsonykor is dolgoznak. Tényleg, el is felejtettem, hogy jönnek. Alfred Ripperék ide jönnek. Még szerencse, hogy ráértek, bámulatos emberek, igazi világutazók. Tőlük megtudhatjuk a friss híreket Indiából. Na gyerünk, ideje átöltöznünk. Joseph, segítsen összepakolni a nappaliban, és keverje be az italokat. Igen, Mr. O'Brien. Ha, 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 ha.
Micsoda gyerekes pózolás. Ó, igen, persze. És a likőrök? Chartreuse és Crème de Menthe. Ne felejtse a brandyt Chadwick őrnagynak. Igen, nagyságos asszonyom. Joseph, emlékszik az utolsó karácsonyunkra Szentpéterváron még a háború igen, előtt? Igen, asszonyom. Joseph, ez magáé. S rождеством Христовым. Спасибо, nagyságos asszony. A Stanislav érdemrend. Ez az enyém? Maga egy igaz barát, Joseph, amiért velem tartott Amerikába. Oroszország asszonyom nélkül nem lett volna az otthonom, nagyságos asszony. Joseph, amíg volt sok ékszerem, földbirtokom és palotám, sokszor nyugös voltam és elégedetlen. Amikor mindenem odaveszett, és csak az életem maradt meg, megtanultam, hogy az ember akkor lehet igazán boldog, ha kiszolgál másokat. Ha szükség van rá. Szóval ne sajnáljon engem, sem amit elveszítettem. Jöjjön, érkeznek a vendégek. Igen. Mindennek kész kell lennie. Madame Tanya! Itt vagyok, megtenné, uram! Megtenné, hogy megköti a nyakkendőmet. Az én bumszli ujjaimmal képtelen vagyok rá. Már meg is terítettek. Na hát, ez mennyei. Köszönöm. Csak rájönnék, mi a trükkje. Na igen, akkoriban még karácsonyi volt a hangulat. Megmondom, mi hiányzik innen, George. Egy rakás, rohangáló unoka. Persze. Nekem nem hiányzik az a rikácsolás és randalírozás. Ó, na mindegy, boldog karácsony. Nekem. Boldog karácsonyt! Üdvözlöm az urakat! Krisztus Vaskrasesz! Azt húsvétkor mondjuk. Ó, ezt mindig eltévesztem. Akkor boldog karácsonyt magácskának. Csinosan kiöltözött, madam. Köszönöm, Chadwick őrnagy. Tessék, ez a maga ajándéka. Na hát, micsoda nagy doboz, vajon mi lehet benne? Ez jobb lesz, ha leülök. Na hát, nem gondoltam, hogy ennyire elgyengül az ajándéktól. George, töltse egy italt a grófnőnek. Tessék, próbálja csak fel. Lássuk, hogy áll. Így né. Oh. Igazán gyönyörű. De a maguk kedvessége legalább annyira felmelegíti a szívemet, mint ez a kabát. Na zdrovje! Ez ugye azt jelenti egészségére? Igen, azt. Vásász darovja és boldog karácsonyt. Boldog karácsonyt. Aztán eszébe ne jusson félrevonulni, maga is itt vacsorázik velünk az asztalnál. Jó, ott leszek. Most viszont megyek a dolgomra. Előkelő lesz a vendégsereg, és házi asszonyként gondoskodnom kell róla, hogy minden tökéletes legyen. Távirata érkezett, uram. Oh. Valami baj van? Von Ripperék nem tudnak jönni. Oh. Megkésett ez a sürgöny. Betegség miatt nincs mit tenni. Még hogy betegség. Kár volt mondani, hogy én is itt leszek. Ne légy nevetséges, George! Nem miattad mondták le. Úgy gondolod? Szinte hallom őket. George Will Melton, aki belekeveredett a Shrevi ügybe, aztán bizonyíték hiányában felmentették. Ó, az ég szerelmére ne légy már ilyen érzékeny, George! Ez a múlt, verd ki a fejedből! Ne áltasd magad, erre már a kutya sem emlékszik. Őszintén szólva még örülök is, hogy nem jönnek von Ripperék. Ugyanazokat a vicceket meséli, mint 20 éve. A neje pedig festi a haját, most épp rózsaszínre. Már nem is tudom egyáltalán, miért hívtam meg őket.
Az a baj velünk, hogy begyepesedtünk. Csak a munka, semmi szórakozás. Nem jut időnk a régi barátokra. Nos, a régi barátokból már nem sok maradt. Akkor szerezni kell újakat, Ellen. Ezért azt kell tennünk, hogy a legfontosabb, hogy... gyertek, ígyunk egyet. Toljunk az ellenlábasokra, nekünk pedig legyen boldog karácsonyunk. Boldog karácsony. Biztos sok magányos ember van odakint. Szentimentális vagy. Ha, támadt egy ötletem! Elő a névjegykártyákkal, urak! Mi ütöd benéd? A megmaradt ajándékpénztárcákba $10 teszünk, mellé a névjegykártyánkat, aztán kihajítjuk az ablakon. Ha valaki visszahozza, azt meghívjuk vacsorára. Idegenekkel vacsorázzunk. Karácsony estéjén nincsenek idegenek. Annál csak jobb lesz, mintha egész este egymástak huhogunk, mint 3 kivénhet bagoly. Úgyse hozza vissza senki. Fogadjunk, hogy tévedsz. Egy vacsora a Pierce-ben 3 főre, és a vesztes fizet. Csedatanú, áll az alkú. Benne vagyok, én csak nyerhetek. És meddig várunk? Bármi történik, 7-kor vacsorázunk. Szent Antal, küldj hozzánk egy őszinte lelket. Aki éhes. Én dobok először. Eltűnt. Most te jössz, Chad. Szemüveg nélkül nem látom. Jól van, George, rajtad a sor. Rajta, dobd el. Egy rémes alakkal nem vacsorázom együtt. Ha túl elviselhetetlen lesz, George-al leugrunk a klubba bridge-elni. Ne félj, senki sem fogja visszahozni. Belőled kiveszett minden hit, George. Gyere el az ablakból, bal szerencsét hozol. Nézd csak, azért, aki megtalálja. Pénz is van benne? Igen, $10. George Will Melton. Ezt a Tiffany-ban gravírozták. Nem fog hiányozni neki. Ez a magáé lehet, Robin. Boldog karácsony! Köszönöm, asszonyom. Milyen nagy lelkűen osztogatja más emberek pénzét. Ezt én nem venném egy kalap alá a terjeszkedéssel. Mindegy, hogy minek nevezzük, ez akkor is gyarmatosítás. Ó, ugyan kérlek. Nem lehetsz ilyen demagóg. Anglia elvitte a civilizációt a vadonba. Hol volt Ausztrália, amíg benszülöttek lakták? Miután beindítottuk a gazdaságot, előkelő kontinensre. Csak hogy Angliának termeli a profitot. Ebből az egész világ profitál, és közben Ausztrália is felvirágzik. Nem véletlen, hogy a birodalom összes gyarmatán büszkén vonják fel az angol lobogót. És arról még nem is beszéltem... lőd már le ezt a masinát. Dehogy lövöm. Legalább elnyomja a hangotokat. Unalmas ez az állandó marakodás. Nem hagyhatom szó nélkül ezt az elfogult hápogást. Hogyan te bolond? Mindenben ellentmond neked, csak hogy feldühítsen. Micsoda? Nos, úgy tűnik, te fogod fizetni a vacsorát. Hát, nagyon úgy fest. Vagy lehet, hogy mégsem. Üdvözlöm, uram! Jó estét, uram! Úgy vélem, elhagyta a tárcáját. Igen, jöjjön csak be, jöjjön! Melyiket találtam, akarom mondani, az én nevem O'Brien. Igen, stimmel a név. Volt benne $10. Pontosan, ahogy mondja. Parancsoljon, uram! Hát akkor... Boldog karácsony! Várjon, jöjjön csak, kocincson velünk egyet! Nos, én... Ne kéresse magát, fáradjon be! Hogy hívják, fiam? James Houston, uram. Houston? Ez igazán kedves magától. Én tartozom köszönettel. Miért? Amiért visszahozta a tárcámat. Ah. Na tessék, jöjjön csak! Mr. Melton, Mr. Chadwick, az úr Mr. Houston. Részemről a szerencse. Mr. Houston megtalálta a tárcámat. Ezért meghívtam őt egy italra. Mit tölthetek? Jó lesz az, amit maguk isznak. Én Tom és Jerry-t iszom.
Chad, te mit kérsz? Én csak egy viszkit. És te, George? Kösz semmit, vigyázok a hátamra. Igazán karácsonyi hangulat van maguknál. A kandalló melegénél. Ó, mindjárt teszek rá. Hagyja csak, uram, majd én. Ez a kandalló az otthon melegére emlékeztet. Maga nyugatról jött? Texasból, uram. Én Oklahomában születtem. Oklahoma? Na hát, mik vannak? Isten hozta, szomszéd. Milyen kicsi a világ, igaz? Tessék, foglaljon helyet. Köszönöm, uram. Chad? Köszönöm, Michael. Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt! Régóta él itt. Szeptember óta. Egy rodeó társulattal léptünk fel a Madison Square Gardenben. Gondoltam, itt maradok körülnézni a városban. Aztán valahogy itt ragadtam. Most azért dolgozom, hogy haza tudjak menni Texasba. Persze, persze. Sietett valahová, netán vacsorára? Nem siettem sehová, csak úgy sétálgattam. Eddig minden karácsonyt otthon töltöttem. Ha úgy sincs más dolga, akkor maradjon itt vacsorára. Na hát ez igazán kedves ajánlat, de nem tudom, akarom, egy ilyen fiatal ember számára nem túl csábító, hogy együtt vacsorázom magunkfajta vénszivarokkal. Ó, ugyan már. Erről szó sincs, én ez esetben örömmel elfogadom. Chadwick őrnagy, a hölgy azt állítja, hogy megtalálta a tárcáját. Ó, igen, igen. Jó estét. Ó, üdvözlöm. Maga Mr. Chadwick? Igen. Ó, úgy szokás, hogy a tulajdonos leírja az elveszett tárgyat. Ó, igen, persze, így van. Nos, lássuk csak. Nos, ez egy pénztárca, négyzet alakú tárca, és benne volt a névjegyem. Pénz volt benne? Volt valamennyi... Ó, igen, $10. Parancsoljon. Ó, ez nagyon kedves, igazán kedves. Ez természetes. Boldog karácsony. Boldog karácsony. Várjon csak, ne szaladjon el. Jöjjön be egy kicsit, biztosan át van fagyva. Kérlek, tölts egy forró Tom és Jerryt a hölgynek. Az felmelegíti. A nevét még nem is kérdeztem. Jane Lawrence. Az én nevem James Houston, hölgyem. Örvendek, Mr. Houston. Igen, Houston a neve, Miss Lawrence. Kell plusz két teríték. Ahogy elnézem, O'Briennek mégiscsak lesznek vendégei vacsorára. Igen, nagyságos asszonyom. Utoljára otthon, New Hampshire-ben ittam ilyet. New Hampshire-ben? Akkor nem a családjával karácsonyozik? Nem, éppen moziba készülöttem. Maradjon és vacsorázzon velünk. Ó, ez igazán kedves, de nem... Miért lehetem. Nem? Már vacsorázom? Nem, de későn ebédeltem. A vacsora és... tálalva. Nincs apelláta. Jöjjön csak, kedves, hogyha úgy sincs más dolga. Jöjjön! Ez is a terv része. Kitaláltunk egy kis játékot. Mindjárt elmesélem. Hárman kötöttünk egy fogadást, és egyikünk vesztett. Or wealth possessing, ye who would now bless the poor, shall yourselves be blessed. Oda nézzenek, milyen szépen énekel! Hé, cimborák! Jöjjenek be! Így zenéljenek nekünk! Jó, jó, van, menjünk! Jövünk már! Gyerünk. I dream of genie with a light brown hair, born like a vapor on the summer air. I see her tripping where the bright streams play. Happy as the daisies that dance on her way, many were the wild notes her merry voice would pour, many were the blithe birds that warbled them o'er. I dream of Jeannie
Nagyszerű! Hát, fiam, magának csodás hangja van, mint egy igazi énekes. Ó, ez azért túlzás. Néha napján énekelgettem otthon a farmon. Én azt mondom, énekeljünk együtt. Igen, ez nagyszerű ötlet. Joseph, Alfonso, Catherine, jöjjenek ide. Együtt fogunk énekelni. Persze, mindenki. Énekeljük a Jingle Bells-t. Jingle Bells! Бубенчики звенят, как радостно, как весело нам мчаться на санях. Arra vágyom, bárcsak újra 22 éves lehetnék. Én ilyennek kedvelem magát. Jó ét! Jó ét! A holnapot ne felejts el! 3-kor a klinikán. Minden jót! Jó ét! Jó ét, Madame Tanya! Csodásan éreztem magam. Örülök neki, gyermekem, mi szintúgy. Jó ét, asszonyom! Jó ét, Jimmy! De várjon! A kabátját ne felejts el! De hát rajtam nem volt. Ez nem az én kabátom, asszonyom. Most már a magáé. Remek szabója van, uram. Az biztos. Jó ét, asszonyom! Rokon szenves ez a két fiatal. A fiú Davidre emlékeztet engem. Azt hittem, ti ketten a klubba mentek bridge-elni. Michael, ne légy kárőrmentő. Az írek mázlisták. Én megyek aludni. Jó ét, George. Jó ét! Játssza a keményt, de a fiúnak adta a kabátját. Vén Alapítványi Gyermekkórház. Nos, megérkeztünk. Alig hiszem el, hogy tényleg megtörtént. Akárcsak én. Lehet, hogy álmodunk. Tudja, az sem lepne meg, ha megjelenne télapó. Ha rénszarvasok hajtott a szánon, ide repülne az égből. És maga... Szevasz, pajtás. Gelegernek hívják. Johnson tisztlova. Imádja a cukrot. Na hát, mik vannak? Egy New York-i lány, aki cukrot hord magánál egy lónak. Á, üdvözlöm, Miss Lawrence. Jó estét, Mr. Johnson. Az úr Mr. Houston. Ó, örülök. Jó estét. Épp a lovát csodáltuk. Texasban én magam is lovakat neveltem. Ne mondja. Nagyon szép a szőre. Mi veleteti, Zappe helyen? Bizony. Látszik, hogy jó kezekben van. 3 hónapja nem ültem lóháton, azelőtt nap mint nap lovagoltam. Hát igen, szívesen felülnék rá, ha lehet. Sajnálom, fiam, de az őrmester, ha meglátná, hogy másul a lovamon, rögtön lefokozna aktákat tologatni. Persze, ezt megértem. Már az is öröm, hogy egyáltalán láthattam. Tényleg, gyönyörű ló. Két őrmester úr. Kisasszony, valami baj van? Ó, ugyan semmi. Szép esténk van, nem igaz? Most, hogy leesett a hó, úgy szeretem a hóesést. Rögtön olyan karácsonyi hangulata lesz az embernek, meg aztán... További szép estét. Őrmester úr, mondja, feltehetnék önnek néhány kérdést? Na jó,
Hallgatom. Járt valaha Texasban? Az államhatártól délre még soha. Ó, sajnálhatja, gyönyörű vidékek vannak arra felé. Szép vidékek erre is vannak. Ó, örmester, szereti a gyerekeket? Kénytelen vagyok, 6 gyermekem van. Ó, ne mondja, képzelje, nekem 20 van. Mi? Micsoda? A gyerekklinikán dolgozom. Ó. Hát akkor további szép estét, örmester. Hú, majdnem lebuktunk. Hello, Texas. Élvezte a lovaglást. Ó, de mennyire. Remek volt. Ami pedig magát illeti, Johnson. Igen, uram. Boldog karácsonyt. Magának is boldog karácsonyt, örmester. Boldog karácsonyt! Mit csinál, ha épp nem lovakat etett cukorral? Ó, aféle óvónő vagyok. Beteg gyerekekkel foglalkozom, amíg a kórházban lábadoznak. Ha beteg leszek, én is mehetek magához. Azt hiszem, kisé túlkoros. Kár, hogy mennie kell. Holnap 3-kor találkozunk. Jó ét. Jó ét. Ó, Jimmy! A kabátja! Ó! Köszönöm, hogy kölcsön adta. Nagyon szívesen. Jó ét, Texas. Jó ét, óvónő. Ó, várjon, ez a magáé. Ó, köszönöm. Hát, téged elkapott egy indián. Csatlakozzanak a törzsünkhöz. Csókolom. Szevasz, kislány, mi a neved? Tess, és 4 éves vagyok, Írországból. Én Michael vagyok, 64 éves, és szintén ír. És mit írsz? Hát, mesekönyvet. Én is. És akkor az elefánt megszólalt, hosszú ormányával így szólt. Én akarok lenni a király. Mozgalmas volt a hét. A szilvesztert Jimmyvel és Jane-nel töltjük a Waldorf Hotelban. Bujék! A parti nagyszerűen sikerült. Hajnali 4-kor értünk haza. Átaludtam az egész napot. Jimmyt és Jane-t elvittük az operába. Most voltak ott először. Fogták egymás kezét. Szerintünk Jimmy szebben énekel. Chad születésnapja. Meglepetésparti. George ünnepi beszédet mondott. A vénszivar. Tegnap este jégkorong meccsen voltunk. Ma este bowlingozni megyünk. Ledöntöttem az összeset. Bizony, egy sem maradt állva. Tarold! Csodálod? Hé, Madame Tánya, most meg hová megy? Ne állítson fel a kuglikat? Ezt bízza rá a segédre. Össze kell szednünk magunkat. Jenny, most maga jön! Tessék, fogd meg az akómat! Majd én megmutatom, hogy kell ezt csinálni. Ne legyen nagy szád. Az ám a kezed járjon, ne a szád. El az utamból! Ó, micsoda bajnok! Egy, kettő, hey! There's no place like home.
Rég nem láttam őket ilyen jól szórakozni. Ezt maguknak köszönhetjük. A Pittsburghi fémművekben ma délután 2-kor kezdődik az új épület ötvözetvizsgálata. Javaslom, repüljenek ide. Méd. No, búcsúszunk. Hát, jó Istenem! Majd, ha visszajöttünk, folytatódik a mulatozás. Égönne, Jenny. Szókolom, Viszlát. Úgy érzem, mintha a lányom lenne. Na, gyere, induljunk. Égönnel, fiam. Jó, viszlát, madám tánya. Das vidanya, grófnő. Das vidanya. Hiányozni fognak. Siessenek vissza. Nem maradunk soká. Vigyázzon magára, és kerülje a bowling pályákat. Mr. O'Brien, kérem, menjenek inkább vonattal. Az biztonságosabb. Megint kezdni. Inkább zögykölődjünk egy zsúfolt szerelvényen. Ne aggódjon. Mire észbe kap, már vissza is jöttünk. Égönnel. Viszlát. Viszlát. Én mondom, hogy vonattal jobban jártak volna. Na, ne tessék aggódni, én nem lesz bajuk. Viszlát! Indulás, Geleger! Kávé vagy te? Kávé. Kutya? Igen. Macska? Cukor és tejszín? Kelbimbó? Ajaj, ez rossz hír. De eddig ez az egyetlen melléfogás. Minden másban egyezünk. Tudod, éreztem, hogy valami itt tart majd nyúlva. És így lett. Texasban nincs senkid. Ó, dehogy nincs. És szereted őt? Ó, megőrülök érte. Ó, nos, akkor mesélj róla. Hogy néz ki? Hát, mondhatni, csinos. Szintén barna, akárcsak te. A szeme is barna. Biztosan ő is imád téged. Ó, persze. Valahányszor hazamegyek, boldogan szalad oda a kerítéshez. Vajon mit szól majd hozzám? Hát, nem tudom. Talán azt mondja majd. Alaposan lóvá tettél. Na és neked hány hódolód van? Hát nem túl sok. Halljuk. Csak Mr. Chadwick, Mr. Melton, Mr. O'Brien és te. Amint lesz rendes állásom, feleségül leszek. Jimmy, te megkérted a kezem. Tessék? Tényleg? És hozzám jönni? Drágám. Újságot tessék! Talán egy kicsit később, fiam. Friss hírekkel a napi sajtó! Tessék, tessék! Azért a Kelbimbó még mindig aggaszt. Ó, ez komoly! Egyezünk is Penódban. Na jó. Meséljük el az öregeknek. Talán már visszaértek. Gyerünk! Friss hírekkel a napi sajtó! Tessék, tessék! Friss hírekkel a napi sajtó! A viharba került repülőgép eltűnt a hegyekben. Mostanra sajnos minden remény odaveszett. Tudtam én, hogy többé nem látom őket. Valahogy megéreztem. Joseph, hallotta ezt? Mit, nagyságos asszony?
Töltse meg a dohányos doboz, Joseph. És hozzon forró puncsot, ahogy mindig. Tudom, hogy itt vannak. Noha nem látom magukat, és megérinteni sem tudom, de tudom, hogy hazajöttek. Nem látott minket. Most már emlékszem. Ültünk a repülőn. Viharba kerültünk, és neki csapottunk egy hegycsúcsának. Igen. Egy pillanatra minden elsötétült. Aztán ide kerültünk. Én jól érzem magam. Chet, te hogy vagy? Ragyogóan. Szinte légiesen. A szemüvegem elveszett. Bár anélkül is jól látok. Ez lenne a vég. Ilyen könnyedén átsétáltunk a túlvilágra. Hogy van a hátad? Csak nézd rá! Az én lábam sem fáj. Na hát, átlátok rajta, George. Ez nem újdonság. Most már hiszel végre a lélek halhatatlanságában? Csak megszokásból jöttünk vissza egy kis időre. Kis időre? És azután mi lesz? Csak nem félsz tőle, Chad? Dehogy. Csak kíváncsi vagyok, hogy mi következik. Majd kiderül, hogyha eljön az ideje. Ó, még mindig üzlettársak vagyunk? Azt hiszem, ez már a múlté. Nem is bánom, hogy ettől megszabadultunk. Ugyan már, ne bolondoz, nem lehet három esküvői tanúd. Miért ne lehetne? És ha én hármat szeretnék? Joseph, maga szerint sem lehet három esküvői tanúm. Mi a baj, Joseph? Nem hallották a hírt. Jimmy. Jimmy, ez nem lehet igaz? Ugye nem igaz? Jó estét, asszonyom. Madame Tanya! Tudniuk kell, hogy mindkettejüket nagyon szerették. Olyan jók voltak hozzánk. Barátok lettünk. Ők hoztak össze minket. Azért jöttünk, hogy elmondjuk. Ó, Jimmy! Jeannie. Ó, szegény fiatalok. El akarták újságolni a jó hírt. Furcsa a túlvilágról nézni őket. Fájdalmat nem érzünk, de őket sajnál. Minden olyan fakónak tűnik, és távolinak. De körülvesz a szeretet. Madame Tanya! Madame Tanya! Könyvtárszobába. Grófnő.
Jimmy és Jane részére. Mi történik? Hagytam nekik néhány kötvényt. Az esküvőre elég lesz. Nem kellett volna. A fiatalokat megrontja a pénz. Ne feledd, hogy elvesztetted a fogadást, úgyhogy jössz egy vacsorával. Kedves Jimmy és Jane, ezt fogadják el tőlünk Nászáján nékként. Úgy érzem, hamarosan eljön a nagy nap. Sok boldogságot kívánunk magunknak. Ekkora ajándékot adnak két idegen embernek. Maguk nem idegenek voltak. Élettel töltötték meg magányos szívüket. Magának erre nagyobb szüksége van. Nem, Jimmy, köszönöm. Rólam is gondoskodtak. Tehetek önért valamit? Esetleg, Jimmy, ide költözhetne egy kis időre. Hogy legyen valaki, akinek Joseph-el a gondját viselhetjük. Örömmel megteszem, asszonyom. Most menjen. Sok mindent meg kell beszélniük. Szinte látom őket az ablakban. Igen, én is. Elnézést, maguk az itt élő urak rokonai? A barátaink voltak. Tudnának mesélni róluk valamit? A pletyka szerint bogaras öreg remeték voltak. Ez nem igaz. Nagy lelkű, remek emberek voltak. A Daily Press újságírója vagyok. Ez egy érdekes sztori lehet. Jöjjenek, meséljenek nekem róluk. New Yorki mérnök kötvényeket hagy fiatal barátaira. A tehetséges texasi énekes örökséghez jut. Országos rádióadót hallgatják New York Cityből. Az imént legfrissebb híreinket hallották a WRC toronyból. 15 Keresett? Múlt 4 óra. Kérem, itt van egy sztori a 7 személyiségei rovatunkban. Próbálj elérni őket. Az örökértékű Duke Ellingtonnal kezdjük. Címzett Mr. James Houston. Szeretnénk meghívni Önt és Miss Lawrence-t rádióműsorunkba. Kérem, ezügyben hívjanak fel irodámban. H. L. Barrett programigazgató. Szerintem el kéne menni, e nem gondolja? Jim, talán énekelhetnél a műsorban. Ez egy remek lehetőség. Igaza van, Jimmy. Minden alkalmat ki kell használni. Na is, Jane. Azt írja, őt is meg akarják hívni. Ó, én nem megyek, én túl izgulós vagyok. Menj csak el, neked ott a helyed. Szívem, ha énekelhetsz a műsorban, biztos, hogy felfigyelnek rád. Híres leszel és gazdag. Megvehetjük álmaid farmját sok-sok lóval. Madame Tanya pedig velünk lakna. És boldogan élünk, amíg meg nem halunk. Szerintem Texasban lenne a helye a lovaival. Az az ő világa. Michael elértek egyet. Jó hangja van. A tehetségét ki kell használnia. Pontosan így van. Miért ne lehetne belőle énekes? Muzsikára ugyanúgy szükség van, mint épületekre és hidakra. Legyen, ahogy akarjátok. Én akkor is ellenzem. A nevem James Houston. Mr. Barrett-től kaptam ezt a táviratot. Szólok, hogy megjött. Köszönöm. Mr. Barrett, megjött Mr. Houston. Arlene Terry vendégelőadó. Mr. Houston, bemehet hozzá. Remek, nagyon köszönöm. Ó, igazán. Mi lesz, felveszi? Oh. Bocsássa meg az ügyetlenségemet, Miss Terry. Oh, nem történt semmi. Olyan ismerős az arca. Ó, oh, biztos az újságban látott. Mondja csak, Texas. Énekelni fog a rádióban? Hát, remélem. Szóljon, ha megy a felvételre. Meghallgatnám. Ezen rajta van a telefonszámom. Sok sikert. Hát, köszönöm, asszonyom. Telefonálhatnék?
persze, használja nyugodtan. Köszönöm. Ó, Jimmy, ez komoly? Ma este élőadásban énekelek. Persze, a rádióban. Jaj, biztosan remekül fog menni. Megtennéd, hogy szólsz Madame Tanyának is? Mennem kell gyakorolni. Akarom mondani, próbálni. Amint itt végeztem, elmegyek érted, és megyünk ünnepelni. Szia, drágám. És neked énekelek majd. Szia, és sok siker, drágám. Miss Churchill. Énekelni fog. Komolyan? Igen. Nem, nem ő, hanem Jamie. Este 7:30 a rádióban. A WRC-n. Hello, Mrs. Terry. Jimmy Houston beszél. Igen, a rádióban találkoztunk, emlékszik? Megbeszéltük, hogy telefonálok. Ma este fogok énekelni a rádióban. 7:30. Igazán? Igen, gyorsan ment. Ó, az nagy dolog. Berett igen válogatós. Feltétlenül meghallgatom. Köszönöm, hogy felhívott. Minden jót, Mr. Houston. Nem is rossz. Nem rossz? Ebből sláger lesz. Ahogy Tony Marshall visszatér a városba, kezdjük a próbákat. Ó, szegény öreg Tony. Lassan már kerekes székben kell betolni őt. Képzeld, most varták fel az arcát, de a nevére még mindig felfigyelnek. Elmegyünk vacsorázni. Már 3:48. 3:48? Gyorsan a rádiót. Talán még nem maradtam le róla. Should we run? Let's get drenched in moonbeams. The blossoms of romance need showers to start. Don't shelter your heart, it's raining dreams. I heard the thunder crash the moment we kissed, and now that we've kissed, it's raining dreams. I saw the lightning flash and light up the skies. Or was it your eyes? It's raining dreams. We're caught in a moon shower with no place to run. So why should we run? Let's get drenched in moonbeams. The blossoms of romance need showers to start. Don't shelter your heart, it's raining dreams. Így még soha életemben nem izgultam. Milyen voltam? Egész jó. Na, kezdődik. Halló? Ó, igen, Misteri. Igen. Itt van. Nagy sikere van. Halló? Ó, köszönöm. Igazán kedves, hogy ezt mondja. Komolyan így gondolom, tényleg? Egy pillanata, a producerem Phil Hubert beszélni akar magával. Halló, Mr. Houston? Igen, Phil Hubert vagyok. Lenyűgözően énekelt. Ó, igazán köszönöm. Hogyne, ezer örömmel. Igen, tudom a címet, már is indulok, uram. Minden jót. Érzem, ezúttal jól óra tettünk. A rádióban befuttatjuk őt, Kelly pedig hírét kelti a sajtóban. Ha tényleg úgy néz ki, ahogy mondod, akkor sztár csinálunk belőle. Engem biztosan levett a lábamról. Jimmy! Drágám! Csodálatos voltál! Köszönöm szívem, de a lényeget még nem is tudod. Egy producer felhívott, hogy menjek el hozzá. Bizony, csak ezt akartam elúságolni, rohannom kell. Szia, drágám! Később felhívlak. Szia! Várni foglak! Á, üdvözlöm! Asszonyom!
Az úr Mr. Hubert, Mr. Houston. Igazán örvendek. Hello. Gratulálok, leállította a műsort. Ezt kétlem, úgyis véget ért volna. Én voltam az utolsó műsorszám. Ah. Na és élvezte a tapsot? Persze, még akkor is, ha fizetett tapsolók voltak, akik a rádió alkalmazottai. Szinte bűn megrontan egy ilyen igazi szerény tehetséget. Miss Terryvel épp új műsorunk terveit lapozgattuk. A férfi főszereplőnk már kissé öregecske. Lehet, hogy ő maga a mi emberünk. Ezt már nevezem, de színpadi darabról van szó? Persze. Hát nem hinném, hogy én... Ugyan már, igyon egyet velünk. Aztán vacsora közben elbeszélgetünk egy kicsit. Csapunk egy görbe estét. A sikerre. Joseph, befutottam, énekelni fogok egy csodálatos zenés színdarabban. Uram, ideje, hogy nyugovóra térjen, hajnali három. Sose féljen, Joseph, tudom a dolgom. Jó éjszakát, Joseph. Jó ét, uram. Jó ét. Miért ne? Egy ilyen dolgot meg kell ünnepelni. Valóra vált az álma. Persze. Bekerült egy közönséges társaságba. Kihasználják őt, aztán eldobják. A fejébe száll a pia és a dicsőség. Aztán hoppon marad. Az érmének két oldala van, George. Szórakoztatni fogja az embereket, ez jó dolog. Ő egy jóra való fiú. Szerelmes egy csodálatos lányba, mellette észnél lesz. Ártatlannak születni természetes. De tiszta szívvel meghalni, az tehetség. Őrizd meg a hited, Michael. Ide át még szükséged lesz rá. Ó, te mindennek csak a sötét oldalát látod. Nem esik túlzásba, meglátod. George Whale Melton. George, bármit is tettél, ha megbántad bűneidet, a sötétség erői nem kerítenek hatalmukba. A lényeg, hogy tanúsíts megbánást. Azt tettem, amit kellett. Nincs bűntudatom. Sohasem volt. Képmutató lennék, ha most megbánnék bármit is. Új énekes uralja az éterhullámait. Hubert leszerződteti Houstont. A szerencsés Houston együtt játszik Terryvel. A fiatal texasi az év felfedezettje a zenés komédiában. Tessék! Sajnálom, drágám, ma nem tudok menni. Sokáig tart a próba. Holnap hívlak, Jimmy.
Nem érek rá ma este. Sokáig dolgozom. Szeretlek, Jimmy. Nekem sokáig elég nehéz életem volt. A szüleim elváltak. 14 évesen már színpadon voltam. Aztán egy rossz házasság. Sok küszködés. A siker és a karrier nem minden, Jimmy. Üljön ide mellém. Néha engem is gyötör a honvágy. Hiányzik egy társ. Valaki, aki olyan szeretetet ad, amilyen szeretetre minden nő vágyik. Ravasz egy nő személy. Ravasz és szemérmetlen. Érti a dolgát. Tudja, mit kell mondani. Hiányzik egy társ, amire minden nő vágyik. Oh, ez a szerencsétlen flótás még ráharap a csalira. Oh, ezt aztán jól megcsináltam. Segítened kell, Chad. Segíts jó útra téríteni a fiút. Chad, hallottam valamit. Persze, hisz megállás nélkül beszéltem hozzád. Ez a régi harsona hangja. Takarodót fújnak. Ez nekem szól, Michael. Apa! Apa! David! Apa! David! David! Ő az én fiacskám, Michael. Az én Davidem. Azt hittem, nem látlak többé. Mind azt hisszük. Érted, jöttem, apám. Hová megyünk? Mi van oda át? Attól függ, mit szeretnél. Emlékszem a szimlai táborhelyünkre. Csak ne esett volna folyton. Azok boldog napok voltak. Gyönyörű ország. Ragyogó hadsereg, remek lovak. Kiváló csaták, derék katonák. Akkor ez vár rád. Minden álom valóra válik. Menjünk. A mama már vár. Molly? Sok szerencsét, Michael. Ég veled, Ellen. Nem, nem, ne búcsúzkodj, öreg barátom. Hamarosan találkozunk. Nem igaz, David? Ahogy mondod, apa. Sok szerencsét, Michael. Járj sikerre. Jaj, ne sírjon, Jane. Ne sírjon, lelkem. Attól nem lesz jobb. Ne hagyja annyiban a dolgot. Csinosabb, mint ő. És jobb lelkű. Fiatalabb. Szó nélkül hagyja, hogy elhappolja a vőlegényét. Nem, magát nem ilyen fából faragták. A szíve mélyén tudja, hogy ezért a kapcsolatért érdemes harcolni. Menjen utána. Amint meglátja magát, rájön, hogy hibázott. Öltözzön fel csinosan, és menjen el hozzá. Induljon már is, Jane. Sok szerencsét. Sok szerencsét. Néha nekem is hiányzik a pillé. Igen, megértem.
A csillagos égbolt, a meghitt csend. A távolról hallatszódó kutyaugatás. Maga szereti a lovakat? Apám szinte a lóversenypályán élt. Sokszor magával vitt. 10 éves koromra az összes versenylovat névről ismertem. Na, ne mondja. Tudja, maga egy igazán csodálatos lány. Igazán? Én csak egy farmer vagyok. Nem is értem, miért ilyen kedves hozzám. Nagyra becsülöm magát. Ezt maga is tudja, igaz? Ne nyissa ki! Arlene! Az ex-férjem szokás szerint részeg. Arlene! Engedj be! Jobb lesz, ha a hátsó ajtón távozik. Nem léphetek le, amíg... Nem akarok botrányt, az ilyesmi mindig bekerül az újságokba. Ártana a darabnak. Nem hagyhatom magára nem ezzel kell, a részeg. Nem kell, menjen csak, őt pedig bízza rám, kérem. Biztos, hogy nem lesz baj? Ó, Jimmy! Utazzunk el pár napra a városból. Rám férne egy kis pihenés, és magára is, még a próbák előtt. Na és mi lesz Mr. Hubert-tel? Ha vele ne törődjön, majd én megbeszélem vele. Menjen és csomagoljon össze. Hívom, ha kész vagyok. Hello, Jimmy. Hello, Jeannie. Már aggódtam, érted? Csak látni akartam, hogy jól vagy-e. Ó, velem minden rendben. Csak sok volt a dolgom is. Akartam beszélni veled, de valahogy sosem volt időm. Bámulatosan szép vagy, Jeannie. Te is jól nézel ki. Sajnálom, hogy nem tudtunk találkozni, Jeannie. Én megértem. Ó, Jimmy, annyira örülök a sikereidnek. Úgy drukkoltam, hogy sikerüljön. Köszönöm. Minden olyan gyorsan történt, Jeannie. Én... Talán később, ha kicsit lecsitulnak a dolgok, és több időm lesz, akkor újra... Jobb lesz, ha most elmegyek. Ég veled, Jim. Sok sikert! Jimmy, ha rosszul alakulnak a dolgok, ha beteg leszel, vagy bármi baj van, akkor ne feledd, hogy a barátod vagyok, és rám mindig számíthatsz. Menj már utána, te bolond! Ne hagyd, hogy elmenjen! Halló? Üdvözlöm! Beszéltem Hubert-tel, minden rendben. Keddig maradhatunk, ugye milyen csodás? Lesz 3 napunk. 20 perc múlva felveszem, készen áll? De még mennyire? Viszlát! Égönnel, Madame Tanya! Jimmy, kérem, ne menjen el! Mi a baj? Aggódik valami? Igen, az a színésznő. Mindenfélét írnak az újságok. Ó, azok csak pletykák. Azoknak a fel sem igaz. Jimmy, egy ilyen nő tönkreteszi a férfiak életét. Néhai barátaink sem helyeselnék az új kapcsolatát. De hát, ez egy rendes lány. Ő intézte el, hogy szerepeljek a darabban. Csak pár napra el akarunk menni pihenni, hogy rákészüljünk a próbákra. Jimmy, Mr. Melton mindenét elvesztette, az otthonát, a családját, a hírnevét, egy ugyanilyen nő miatt. Ugyan, Madame Tanya, kisé eltúlozza ezt a dolgot. Ne tessék aggódni, minden rendben lesz. Kedden jövök haza. Minden jót!
Mi volt ez? Hát csak a bőrönd. Mi a baj? Feszültnek tűnik. Tényleg? Mondja csak, maga hisz a megérzésekben? Néha igen. Miért? Valami azt súgja, hogy rossz felé megyünk. Talán az lenne a legjobb, ha visszafordulnánk. Maga színpadra született. Tele van babonákkal, mint minden színész. Tényleg léteznek színpadi babonák? Mi az, hogy? Több száz. Madame Tanyának jók a megérzései, mindig igaza van. Annak a mogorva idős néninek, aki mindig ajtót nyit. Nem mogorva ő, csak nehéz élete volt. Hiba volt olyan sietve otthagynom őt, amikor eljöttem. Ó, ez butaság, Jimmy. Mit keres abban a poros házban okvetetlenkedő inasokkal? Inkább költözzen egy lakásba, ahol azt teheti, ami jól esik. Majd én találok magának egyet. Túlságosan fúj a szél. Kapaszkodjon belém. Ó, maga olyan kedves, Jimmy. Ha jobban megismer, talán másképp látja. Miért mondja ezt? Ó, tele vagyok régi módi, elmaradott szokásokkal. Azokról majd én leszoktatom. Csodásan fogjuk érezni magunkat Pinewoodban. Sétálunk, lovaglunk, sütünk gesztenyét a tábortűznél. Itt magunk lehetünk, nem zavar senki. Ilyenkor kevés a turista errefelé. Módunk lesz közelről megismerni egymást. Messze még a Pinewood szálló? Még 5 mérföld. Van erre egy bár? Itt a szomszédban. Tele kérem, rögtön jövök. Igen, uram. Már jobban van? Egy kicsivel. Nem tudom, mi van ma velem. Olyan furcsán érzem magam egész este. Ó, próbáljon lazítani. Pihenni jöttünk ide. Elkészült a vacsorájuk, Mr. Ray. Remek. Egy kiadós vacsora, majd felvidítja. Michael. Michael O'Brien. Itt vagyok. Eljött az idő. Pont most. Igen, most. Még nem mehetek el. Nem lesz több lehetőség. Jimmy-t nem hagyhatom itt. Szüksége van rám. Közeledik a baj. Miattam keveredett bele. Ez azt jelenti, hogy végtelen időkig ebben a földi árnyékvilágban fogsz maradni. Most nem mehetek el. Nem lehet. Legyen, ahogy akarod, Michael. Nagy örömömre szolgál, hölgyeim és uraim, hogy itt vendégeskedik nálunk két népszerű színész a Broadwayről, Miss Arlene Terry és Mr. James Houston. Álljon fel és halljon meg. No, rajta ez nagyszerű reklám. Ha szerencsénk van, talán Mr. Houston énekel nekünk. Törlést.
Gyenge a szívverése. Próbáljuk meg összevarni. Szinte reménytelen. Mérjék meg a vérnyomását. Jimmy? Mr. O'Brien? Ó, Jimmy, miért nem hallgatott rám? Próbáltam figyelmeztetni. Janie. Janie. Meg sem érdemlem, hogy sírjon utánam. Szereti magát, Jimmy. Nem értem, hogy történhetett ez velem? Túl fiatal volt és meggondolatlan. Hirtelen jött a siker. És az a nő... Ő is meghalt. Belőle már rég kihalt a lélek, Jimmy. Janie, bocsáss meg. Bárcsak megmondhatnám neki. Vannak hibák, amiket sosem tehetünk jóvá. Én magamat okolom mindezért, Jimmy. Nem magát. Michael O'Brien. Hát visszajöttél? Az édesanyád addig erősködött, amíg visszajöttem érted. Nem akarok telhetetlen lenni, de kérhetnék még egy utolsó szívességet. Adjatok a fiúnak még egy esélyt. Tisztességes fiú. Megtanulta a leckéjét. Hadd kapja vissza az életét. Legyen, ahogy akarod. A fiú kap még egy esélyt. Gyere velem, O'Brien. Te vagy a legmakacsabb lélek, akivel valaha találkoztunk. Michael. George! George, de örülök, hogy látlak! Mi történt? Hogy kerülsz ide? Hosszú utat tettem meg a sötétségből. A sötétség borzalmas, Michael. Rád gondoltam és Chadre. A barátságunkra, hogy kitartottatok mellettem. És ekkor a keserűség lassan kihalt a szívemből. És akkor megláttam a fényt. Ezt követtem. Így érkeztem ide. Néha be kell járni a sötétség bugyrait, hogy kijussunk a fényre. Nincs nagyobb örömhír a mennyországban, mint egy bűnös, aki bűnbocsánatot nyer. Michael! Hív az anyukám!